Gyere. Nem kopik el. Gyere. Öcs. Gyere. Öcs. Gyere. Öcsi. Öcsi. Gyere. Ki papa? Gyere. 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 Jó van. Jó. Ügyes van. Ügyes. Gyere a gáz, kinyomod be. Üsz. Üsz. Öcsi. Üsz. Ho. Gyere. Öcs. Ho. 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 Menj oda, kiskupa. Ho. Ho. Hát ez vilany vagy. Na, felugrasz a hátára? Persze. Ugorj hát fel. Nehogy magas múltkor felugrottál rá. Az ma Bellára. Ez sem magasabb. Na, Ma volt. ugorj hát fel. Aztán nem sikerült, meg kiröhögtük. Üljél hát, ugorj hát. Zipé van rajtad, nem unokadni. Kispapát vigyétek onnan. Ki papa? Gyere ide. Bizona? Ho. Elmegy. Ho. Menjünk. Kis papalina. Ezért nem tudok én felszállni, Magot. Öcsé. Na majdnem vágtam volna. Öcsé. Öcsé. reggel eljön, Bőbi! Gyere. Gyere. Pampák királya. A pampák királya. Ho. Vissza. Gyere. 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 Ho. Trükket. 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 Öcsi. Trükket. Gyere. Trükk. Trükk. Trükket. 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 Hú, milyen fejet vágtam. Trükket. Trükketre. Trükket. Így hogy fekszik le? Olyan, hogy nagyot esek. Sanyi, ott rugdosni kell, és húzod félre a pofáját. Öcsi. Öcsi, jaj, már Azért jó. Hűsűnyel tartom. Lábuk, ide. Adj ide láb. Majd feladja neked a lábát. Valahogy.